Croazé tehát, 72. perc immár. Érkeznek a hosszú oldalon, gól! Megvan az Zalaegerszeg egyenlítő gólja, Evangelou, az új görög játékos. Az a helyzet, hogy érett ez a gól. És hogyha lehet arról beszélni, hogy miközben a VAR megvizsgálja, hogyha lehet arról beszélni, hogy ki hogyan hibázott a Fehérvári a góljánál még az első félidőben, nyilván arról itt is lehet, hogy ki az, aki nem találta meg az emberét. Ott volt egy kisebb rakás, aminek a hátára gyakorlatilag fölmászott Evangelou. Tóth Balázs még ugyan bele tudott érni, de csak beleérni, kiütni már nem. 2-2. Megvizsgálják, hogy esetleg nem volt a szabálytalan.